Ó, FBL sapkát vegyek? Igen, de már megy. Tényleg? Igen. Sziasztok srácok! Mondjuk a Sky City-ben, és mióta megnyitott a hely, azóta terveztük, hogy plusz bérfegyvereket fogunk vásárolni. Olyan bérfegyvereket, amik már felsőbb kategóriások, HP kitel, stb. Hogy sávozni tudjuk, és hogyha ki akarsz próbálni esetleg egy komolyabb replikát, amit a későbbiek során meg akarsz venni, vagy megnézni, akkor erre is legyen lehetőség. És eljött a pillanat, Pipo mindjárt odafordul, Ja, a másik irány, és hát sikerült egy nagyobb adag replikát beszereznünk, ami csütörtöktől elérhető lesz itt a Sky City-n is, illetve Bugyirra is megy le egy pár példány. Gyorsan elmondom egyébként, hogy miket látunk itt innentől kezdve, mikre lesz lehetőség bérelni. Itt láttok egy AP01-est egy MP7-es kitben, van egy állé szaműbánk, azt hiszem első generációs még, elég kuriózum, nem igazán találkozni már vele. Ő egy AEG egyébként, egy GNG SMC 9-es, több tárral, egy gázos replika. Szerintem akik játszottak már tudják, de innentől kezdve ezt is ki fogjátok tudni próbálni. Egy Crytek, ő egy AEG, igen, ő egy Crytek AEG X-Vector, van egy VE GHK 416-unk, szintén gázos replika, van egy Crytek szintén X-Vector GBBR replikánk, egy gázos X-Vectorunk is van, egy Novric SSQ 22-es, ő DMR, valószínűleg bugyin lesz elérhető, távcsővel lehet majd kipróbálni, illetve 10-es előadja a rendelkező MTV Billet Gen 3. így van, szóval egy MTV Wolverine is innentől kezdve bérelhető lesz. Beépített váltalmazva a HP-je palac. Így van, tracerrel felszerelhető. Ezek mellett egyébként bérelhető lesz egy DAI i5 Paintball Mask, egy X-Cortec tracer, van egy Genesis tracerünk, fegyverlámpa, Pirifosz tracer, 32-esek talán, vagy 6, nem tudom, mindegy. Optikák is bérelhetők lesznek, van távcső, illetve a Novricnak itt van a ventilátoros. Az nem a Novric. Nem a Novric? Tessék, az nem a Novric, ez egy FMA szemüveg. Egy FMA szemüveg? És az nem szerintem nem is ventilátoros ez a verzió. Nem ventilátoros? De lehet, hogy ez az. Ez a szellőztetés. De jó. Itt van szerintem a csat. Ezt majd még kiderítjük, jó? Ezt még kiderítjük. Szóval egyébként, hogyha ilyen vásárlás előtt állt és szeretnéd kipróbálni, akkor innentől kezdve lehetőség lesz nálunk ezt is kipróbálni. Még van egy csomó apróság. Itt meg vannak pisztolyok. Ja, tényleg elfelejtettük. Novric SSP 22, egy VE High-kapa, egy innen puskázok, egy GNG GTP 9-es, ő pedig egy Sima Glock AEP pisztoly, ő is bekerül. A pisztolyok HP-asítva lesznek majd, úgyis lehet majd bérelni. Úgyhogy jön hozzá a set, úgyhogy innentől kezdve ők is bekerülnek a repertoárba. Csak hogy ugorjunk még egy nagyot. Úgyhogy ha szeretnétek kipróbálni, akkor csütörtöktől várunk titeket. De kedden is várunk titeket, meg csütörtökön is, meg hétvégén is állandóan. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek, várunk titeket. Sziasztok!